Na, üdv mindenkinek! Megpróbálunk belenézzünk egy kicsit a Gold Feverbe az elejétől, ameddig várjuk a mai követelést, és próbálom elmagyarázni, hogy mit, hogy merre, meddig. Remélem azért sikerül valamennyire. Plusz ne nézzétek, beteg vagyok, úgyhogy köhögcsélni fogok itt egy kicsit, valószínűleg. De ez ne zavarjon senkit. Na nézzük. Először is beloginolunk. Igen. Na, az elején választhatunk Tribal-t, illetve Adventure-t. Tribal-ökkel meg lehet ölni majd a követelésekben az adventure-öket, és el lehet venni az aranyukat, amit hogyha visszaraktok a folyóba, akkor azt hiszem 20%-át megkapjátok NGL-be, mondjuk elvesztek tőlük 200 gram aranyat, és visszarakjátok a folyóba, akkor, hogyha jól tudom, akkor 40 NGL-t kaptok. Plusz, hogyha megölitek őket, azért is kaptok NGL-t, nem tudom pontosan, hogy mennyit. Plusz, hogyha megölitek a szamarukat, vagy a logukat, illetve összetöritek a, a mosóboxot, amivel aranyat mosnak, azért is kaptok NGL-t. Én nem szoktam ebben játszani, gyengék. Na nézzük, választunk egy adventure-t. Mert nekem már van 7 karakterem, meg a fele halott. Ez miért halott? Nagyon csodálatos. Ez miért halott? Na jó, mindegy. Az elején kapunk egy darab karaktert, ingyen. Ő az. Utána ha akarunk karaktert csinálni, akkor azt hiszem 70 NGL-be fog kerülni. Én most csinálok egy újat, hogy elmutogassam. Mit, hogy merre, meddig. Hát őt nem. Prospektort kéne. Csodás. Hunter. Na. Ő az egyetlen. Medikusunk az már van. Férfi karakterekből. Jó, lesz. Ő szerintem. Ez ő lesz miner, mondjuk bányász. És 70 NGL-ért kiállunk egy újat, akkor. Van előnye egyébként, mert lehet vele szerezni majd az elején zsúlt. Sokkal olcsóbban lehet bérelni majd a cuccokat a követelésekre. Közben megnézem a Discordot. Nem indítanak-e valamit? Még nem. Na, csináld már meg ezt a karaktert. Jó, meg vagyunk vele. Bemegyünk vele játszani. Hát az elején így kezdünk az ingyenes karakterrel is, bemegyünk vele játszani. Igen, életre keltünk a keleti bázison. Egyébként van 3 bázis, egy van itt, egy van délen, itt, és egy van északon itt. Kelet, észak, dél. És akkor tribal base-ek azok, azt hiszem itt van egy valahol, meg itt van valahol egy, talán. Mindegy, belépünk, journal, nem, escape,
No. Tutorials. What? Hát, hogy? Nincsen készfele pedig, egy se. Há? Na mindegy. Ez valami bug. Mert itt ezeket el lehet inteni, ezeket a cuclikat, és ezzel lehet szerezni 40 darab zsult. Na hát jó, hát kilépek én, és megpróbálok újra belépni vele ugyanezzel a karakterrel, hát akkor beadja. Hol vagy? Itt. Play. Hát ezt nem értem, no mindegy, ezeket meg lehet csinálni az elején is, azért lehet zsút kapni. Viszont itt ha van egy hal, nincs kibérelve a szállodai szoba, és ezért meghaltak az embereim. Mert amúgy meghalnak egy idő után. 8 órára még van szobám. Írok logaritmiknek. Ezt nem akartam. Bocsánat, egy pillanat. Jó, mindegy. Ez nem jó így. Lefekszünk, hát lehet tudok feküdni, aludni. Elvileg nem szabadott volna meghaljanak a karaktereim. Mindegy, akkor bejövünk valamelyik main karakterrel. Mondjuk vele. A többi szállodában úgy láttam, hogy ott rendben van minden. Ott idle volt írva, úgyhogy nem haltak meg. Hát igen, meghaltam. Mindegy. Gépfegyveremet elvesztük. Elvileg csak nekem van az egész szerveren gépfegyverem. Na, ő a kórház. Itt ébredünk föl, miután meghaltunk. Itt lehet vásárolni majd első segélykészleteket, művégtagot, műszemet, műorrot, ilyesmiket. Zsúszért, illetve NGL-ért. Hát így nem veszünk 35 NGL-ért, mert kint a szemétben van. Itt például. Megyünk egy kört, van itt több szemét is. Összedegetjük az első segélycuccokat. Egyébként minden ilyen kis boltnál, illetve ott is van. Ahol lehet venni cuccokat, mindenhol van szemét. És úgy elmegyünk jobbra. Az ott mi? Igen, arra fele megyünk. Itt lehet talán szamarat bérelni, igen. Amivel gyorsabban el lehet vinni, mondjuk elég buta, hát 1,26 joule per óra, illetve hát NGL, 42 NGL pont óra per óra, inkább így éri meg bérelni. Utána kell rá venni ha lovagolni akarsz rajta, vagy ilyet, ha pedig cuccot akarsz vinni vele, akkor ilyet. Ebbe szoktuk berakni a mosó alkalmatosságot, a rockerboxot, nincs, abban nem lehet keresgélni, ebbe szerintem lehet. Itt mit találunk? Fákját. Semmit nem érünk vele, de megnéztük legalább. Itt is lehet venni dolgokat, majd szekér, fákja, evező, vödör. Természetesen nem ilyen vödröt veszünk, majd bányászáshoz, hanem fémet, mert nagyobb a kitermelő képessége.
Itt van a fegyverbolt, itt is van egy szemetes, ezt is kikutatjuk, tehát hogyha átjutunk a túloldalára, igen. Találtunk egy revolvert, hát ezeket innen kidobáljuk, nem kellenek, ezt átrakjuk ide. Na menjél ki, légy szíves innen. Nagyon jó vagy. Így mi? Itt mi? Hát itt meg nem tudom, hogy zene alkalmatosságokat lehet venni. Na igen. Lemez. Bérelni nem lehet. Benézzünk a fegyverboltba. És úgy lehet venni ilyen cuccokat. Fegyverkarbantartó, kés, pisztoly, vadászpuska, shotgun, kétféle nyílvessző, lőszerek a különböző fegyverekhez. Én veszek most a submachine gunomhoz. Oké. Ez megvan. Arra fele Instrument Workshop. Hát most voltunk bent. Házikó, erre fölfele van a Horse Stable, ugyanúgy, mint a szamár, ugyanúgy lehet bérelni lovat, hozzá cuccokat, és itt van a repülőtér. Amúgy oda a repülőtérre mindjárt felfutunk, mert veszek majd. Ezeket a bungolókat majd meg lehet venni később. Sorba ezeket mindet. Itt el lehet majd adni szerintem a gyümölcsöt, vagy nem tudom, itt vásárolni is lehet gyümölcsöt. Hát nem veszünk, az biztos. Itt van a tábla, ami regisztrálni lehet a claimekre. Minden claim másik 3 tábla van, mindegyik bázison egy, és minden követelés össze-vissza van, hogy valamiken ezzel lehet regisztrálni, valamelyikre a másik bázison, ezért jó, hogy az embernek van több karaktere, legalább 3. Jó, hát őt le lehet lőni, van rá bounty, körözött személy, és van itt egy ingyenes követelés, egy XXL-es 4 kockán fölöttünk, itt lehet bányászni. Amúgy a karakteremet meg kéne nézni, igen, azt hiszem ez a legfejlettebb karakterem, már mi a pontokat illet, igen, 88 pontja van. Ez a megbízhatósági pont, későbbiek folyamán nem lehet bemenni majd mindenféle követelésre, mindenféle karakterekkel. Ott a kút, abból lehet inni vizet, de még nem érdemes, mert még nem megy le az életünk. Vannak a húsok, gondolom, ezeket majd ugyanúgy el lehet adni, hogyha lelövünk egy állatot. Na itt van, itt ezt kiubizzuk, itt van 2 szemetes. Jó, a próbamosást már meg tudjuk csinálni. Ja, kaptunk egy favödröt is, az maradott, mert fémet veszünk majd. Favödör engem nem érdekel, és akkor itt lehet majd bérelni cucikat. Lehet venni, majd gondolom fát vágni, ásótegve gyorsabban megy a dörtnek a lapátolása a gépbe, csánkány gondolom lehet majd kövekbe bányászni. Hát a tányér, amit most kigubiztam, ez passz, olajlámpa, fémvödör, ő kell majd nekünk, és lehet venni ez version 1 rocker box, amivel lehet mosni aranyat. Egy vödör földférő bele, és egy vödör víz. Enemy valahol. Jó, van mindegy, nem érdekel. És ezen a bázison lehet bérelni Advanced Rocker Boxot, ebbe belefér azt hiszem 2 darab víz és 4 darab föld. Igen. Ő nem a legjobb. De jobb, mint a semmi. Na, elmegyünk a bankhoz. Megmutatom azt is. Itt átfutunk, mert itt van lent. A bankba lehet beváltani a kibányászott arany mennyiséget. Ez mi? Hol a bank? A balra.
my god. Hol vagy? Hol vagy? Úristen. Ja, itt van lenn. Menjél már át, légy szíves, apám. Itt a bank. Bányászott arannyal, miután kijövünk a követelésből, ide jövünk. Nyomjuk az E betűt, és itt lehet majd beváltani. Service-ba itt kiírja egyből majd. Hogyha van nálunk arany, akkor kiírja, és exchange-re rá kell nyomni. Aztán itt lehet, mert a kibányászott aranynak a tisztasága az 75% alapjáraton úgy veszi meg a bank, hogy hogyha 100 g aranyat mostunk, abból lejön 45%, 20% a területnek a fie, és 25% az aranytisztaságra. Most ez van nálunk, akkor ezzel meg lehet vizsgálni az aranyat. Közben megnézem, hogy nincsen még új követelés. Ha van nálunk egy kockába, mert az arany majd itt lesz gold, sok kocka, sok, és mindegyik kockában lesz aranymennyiség. Mondjuk ebből lesz 20 darab tini nugget, ami 160 g, akkor azt egyszer be lehet vizsgálni ezzel a cuccal. Ezzel 5 ilyen kockát lehet megvizsgálni, úgyhogy csak azt érdemes egyébként, amiben sok arany van. Hogy nem 75%-os a tisztasága, hanem 90, akkor már 15%-ot nyertünk. Na, következő dock, lemegyünk oda is. Most már van sheriff rendszer, hogyha valakit meglövök itt a városba, akkor egyből elkapnak, aztán nem mondom meg, mire húznak. Na, itt lehet venni halászhálót, horgászbotot, evezőket. Ez mi? Marinavax, kukac, ez hajó javítókészlet. Akkor lehet venni hajót, tehát illetve bérelni hajót. Tehát hogyha olyan helyre lehet menni, akkor ebben megéri menni, mert ez sokkal gyorsabban lehet haladni, mint mondjuk egy szamárral az erdőben, mert minden belakad a csöves. Ha van folyó, akkor azon érdemes menni. Hogyha logaritmiktől, a fejlesztőtől lehet bérelni. Tikettjeim. Na most van az, hogy kijelölök én itt egy dokkot, akkor itt tudok bérelni hajót, ami elvisz. Most jelenleg nem jön. De privát? Akkor szerintem az jön, hogyha kibérelem, de nem bérelem ki. Ezt oda ledobja a hajót, be lehet szállni, aztán lehet haladni. Következő, mi van még itt? A bár, megyünk oda is, kocsmázunk egyet. Megnézzük itt mi van, itt nem is nagyon jártam még, le lehet ide ülni magunknak. Úgy, megnézzük. Miért álltunk föl? Na mindegy. Mit lehet venni? Rum, bor, pezsgő, steak. Na jó. Mit csinál? 15% HP, 15 szekig. Vagy nem tudom. Oké, mi van még itt? Survivor Market. Voltunk már? Szerintem ott még nem. Megnézzük azt is. Nagyon jó helyre jöttem. Az mi volt? Zsornál? Nem nyitódott. Azt te megnyílott valami. Na az hol az Survivor Market? Ilyenre van valahol. Szerintem ez itt szembe. Nem, az a Tools Workshopot már voltunk. Rossz gombot nyomtam. Itt van a Survivor Market. Hát itt lehet ilyen kést, távcső, dárdák, bandázs, gyufa, kulacs, majd későbbekben kell gyufa, fishing kit, backpack, tent, később majd aludni kell, mert lecsökken az energiaszintünk, itt ezek, amit bal oldalon itt láttok. Energia, étel, ital, meg a HP.
hospitálban voltunk, amúgy most fölmegyünk a repülőtérre, megmutatom azt is, meg úgy is kell vennem nekem egy elég hasznos cuccotot. Közben ránézek a Discordra, pillanat. Igen, másoknak is meghalt a karaktere a szállodában, nem csak nekem. Jó, hát azért még vannak kisebb problémák, de már jó azért. Na, erre fölfutunk a reptérre. Közben szedünk banánt. A banán nagyon-nagyon jó. Megsebez valami, megheszünk egy banánt, fölmegy a HP-nk, elég sokat. Itt útközben vannak banánfák, azokat leszületeljük. Itt ez a szégyenkerék, engem elfüggesztett ki rá. Meglőttem a fejlesztőt a városba. Már az egyik karakterem most sitten van. 20 napig még. Először meglőttem vele a fejlesztőt, aztán lelőttem vele egy kalandort a területen. Úgyhogy az most ott el van magának. 20 napig. Pedig a kedvenc karakterem, igen jó nő. Na mindegy. Jaj már. Na már. Jó, akkor azt hagyjuk. Téged? Na mennyi van nálam? 10. Tökéletes, elég is. 10 fér bele abba a kockába. Na, haladjunk. Infinitránt használjuk, mert egyébként, hogyha nem használom az Infinitránt, akkor csökken az energiámot lent, és egy idő után nagyon lassan fog menni a karakter. Viszont ha hagyom, hogy feltöltődjön teljesen, megnyomom a célzást és a shiftet, elengedem a célzást, akkor Infinitrán. Tökéletes. Jó, lemegyek, remélem. Na, tökéletes irányba megyek. Itt van a Horse Stable. Benézzünk oda is, ha már útba esik. Megnézzük azt is. És ezután lesz az Airfield. Hát ugyanaz, mint a szamár kölcsönzés. Lehet vásárolni lovaglónyerget, akkor ilyen málhát, hát a lónak ilyen patkó, mindenféle vackot, lehet bérelni lovat. Óránként 252 zsúl. Elég drága, nem menjünk tovább, most nem kell. És az Airfield-re megérkeztünk a repülőtérre. Oda. Na, és itt lehet vásárolni jelzőfényt. Ez tudja a Tosmi, a magasságmérő, ez egy vernyő, ki lehet ugrani a repülőből menet közben, ez pedig egy hang glider, amit föl tudunk venni, ilyet veszünk, és be is mutatom majd. Ezt fel lehet venni jobb klikkel a hátunk, hát keres itt ez a banán, nem kell, a hátunkra, ott van most rajta, és ha elugrunk egy magasabb pontról, F-betűt megnyomjuk, akkor ez kinyílik, és lehet vitorlázni vele. És akkor ezt úgy lehet levenni, hogy karakter, jobb klikk ide, és akkor levettük. Nagyon hasznos tud lenni, már repültem át vele a félszigetet. Itt nincsen bérelhető repülő az Airfielden most. És akkor ticket, ezen az Airfielden vagyunk most, és ha ide akarunk jönni, akkor 5 zsúlért elvisz a repülőgép. Nagyon jó, csodálatos, rohadt drága, de mindegy. Hogyha oda akarunk menni, akkor pedig 252 ér viszel. Na, rendben, mindig ott a banán. Megeszünk egy banánt. X, klik, nyami. Azt pedig felvesszük, és akkor 10 lesz nálunk megint. Hogy mindjárt bemutatom egyébként a hang glider működését, fölvesszük a hátunkra. Kifutunk oda.
végére, és onnan elrugaszkodunk mindjárt, és berepülünk a faluba. Ez nagyon hasznos tud. Minden elrugaszkodok, akkor tökéletes. Egy csomó ideig el lehet vele repülni. Úgy berepülünk vele a faluba. Kifutunk oda szélére szépen. Elugrunk és repülés. Yeah! Na és akkor rohadt messze el lehet így jutni egyébként. Tökéletes érkezés. Ez milyen messze van? Az a baj, hogy a folyó nagyon messze van, most ahhoz képest menjek be. Nem megyek be, mert ha már nyílik egy legendás követelés, akkor megszívom. Na jó, szerintem ennyi, és ha lesz egy követelés, akkor csinálunk egy új videót, ez tutoriálnak itt elég jó volt. Tutoriálok, igen, ez complete az összes. Rendben, köszöntöm szépen a figyelmet, és majd érkezünk a következő videóval. Sziasztok!